Itu adik yang ketiga. Kita mau makan siang. Indonéziába például rosszabb. Látok jobban jönni. Hát még jobban jönni. Ott kaptunk 9000 dollárért. Most meg már 10. Okay. I take a video. Okay. Darling, better makan first. Hát ez a ti döntésetekben senkinek beleszólása nincs, úgyhogy ez Nem sok. ez abszolút a ti problémátok, vagy a ti dolgotok, ezt nektek kellett tudnotok, hogy miért hoztok ilyen döntést. Itu there is Hungarian signature dish. Ini namanya knedli. Knedli. Yuet wajot. Knedli. Itu juga punya knedli, yot wajot. Aku punya pasta, beef pasta. Yummy, yummy, yummy. Makan siang. Selamat makan. Több sós leszünk, mint is megesz. Amíg ő élt a saját kis világában, és minden úgy történt, és úgy zajlott, ahogy azt elképzelte, addig a Zsuzsiról senki nem szólott.